Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videóban a Redmi Note 14 Pro 5G-ről lesz szó, annak is egy új, speckó változatáról. A kezemben tartott verzió egyelőre csak a Telekomnál lesz elérhető, az eddigi 8/256 GB-s konfiguráció helyett 12/512 GB-s változatban lesz kapható, és a lista ára 160 000 forint, nyilván előfizus konstrukcióban pedig ennél olcsóbb. Érdekel? A videóból kiderül, hogy milyen. Kezdjünk! A kicsomagolással kezdem, a csomagban legfelül van a telefon egy papírba csomagolva, hozzám ebben a fekete színben érkezett. Alatta vannak a tartozékok egy kisebb dobozban, egy SIM-kiszedő, egy USB A-C töltőkábel, egy szürke szilikontok és a kézikönyvek. Nézzük a külsőt, hogyha a Pro Plus modellt láttátok már, sok különbséget nem fogtok találni rajta külsőre. Most is egy remekül összerakott minőségi telefon hatását kelti, amit tényleg jó kézben tartani. Anyaghasználat terén egy alumínium kompozit készülékházról beszélhetünk, az előlap Gorilla Glass Victus 2 kijelzővédő üveggel rendelkezik, ráadásul van rajta gyárilag egy fólia is, míg a hátlap műanyag és ilyen csillogos felülete van, kellemes a tapintása egyébként. A Gorilla Glass Victus 2 elég komoly ebben az árszegmensben, és a gyártó külön kiemeli a telefon tartósságát és csapabíróságát, a Victus 2 kétszer kalcálóbb és törésállóbb, mint az előd, és a belsejében polimert és acélt is használnak a kiemelkedő tartósság érdekében. Na meg ugye tok is jár mellé, szóval elméletben komolyan bírni fogja a nehéz viszonyokat is. IP68 védelme is van, tehát teljesen vizálló. Kifejezetten tetszik nekem, hogy ebben a kategóriában is ennyire ügyelnek a tartós kialakításra. Ez a telefon jól lehet azoknak, akik tényleg ütik-vágják a készülékeiket. Szemből egy elég nagy 6,67 hüvelykes kijelzőt kapunk. Nagyon vékonyak a kijelzőkávák és 1220p-s felbontást ad, ez 446 pixel per inch sűrűségnek felel meg, ami nagyon éles képet biztosít. A maximális fényerő 3000 nit, de teljes kijelzőn is 1200-at tud, napsütésben teljesen jól leolvasható. Van HDR10 Plus és Dolby Vision is, 100%-os P3 színskála lefedettség, 12 bites színmélység és 120 Hz-es képfrissítés is, utóbbi adaptív, 90 és 60 Hz is tud lenni tartalomtól függően. A kijelzőn nagyon-nagyon szép képet produkál, szuper éles a tartalom, és a színek, a kontraszt is kiemelkedően jó ebben a szegmensben. Ami negatívum lehet egyeseknek, hogy nincs Always On Display, ez csak 10 másodpercig képes megjelenni. Van egy WebTouch nevezetű technológia is, ami a vizes kijelzőn vagy vizes ujjakkal való navigálást könnyíti meg. A kijelző alatt van egy új lenyomatolvasó, ami jól, gyorsan és pontosan dolgozik. Hangszóróból sztereó rendszer került be, nem hibrid rendszer, hanem külön dedikált hangszóró van felül is, és van Dolby Atmos szabványa is. A hangzás jó, tisztán, szépen szól, ennyi pénzért kiváló. Hardware terén itt MediaTek-kel dolgozik a gyártó, egy Dimensity 7300 Ultra chip került bele, 12 GB RAM-mal és méretes 512 GB-s tárhellyel. Ez egy középkategóriás chip, ami kellemes erővel rendelkezik, és a telefon teljesen jól futtatja. Benchmarkokon egy 5-15%-os előrelépés van az előtthöz képest, és ezen az árszinten nagyjából középre van belőve, vannak ennél erősebb és gyengébb telefonok is. A stressztesten gyakorlatilag tökéletesen teljesít, nem veszít teljesítményt, közben nem is melegszik, a telefon csak langyos lesz. Ez a hardware elég ahhoz, hogy játszani is lehessen vele, közepes beállításokon mindent kényelmesen, akadásmentesen futtat, jó vele játszani és egyáltalán nem melegszik közben, szóval a hardware átlagos használatra tökéletesen elegendő. Adatkapcsolat terén igazából minden tud, amit kell, van dual SIM támogatás, és ebben a változatban már eSIM is van, Wi-Fi-ből a 6-os szabványt is ismeri, Bluetooth-ból az 5.4-et, valamint van NFC és infra is. A hívások minősége, valamint a GPS jel hibátlan volt a teszt alatt. Szoftver. Ezen a téren hát volna még mit fejlődnie a Redmiknek, kezdem a negatívumokkal. Maga ez a típus az év elején jelent meg, de akkor még Android 14 alapon HyperOS 1.0-val, és ez azóta sem frissült, továbbra is Android 14 és HyperOS 1 felhozatal. Mivel 3 év főverzió frissítés jár a telefon mellé, ebből egyet már el is fognak lőni a 15-re, így még 2 év támogatást fog kapni, ami nem ideális. Biztonsági frissítést ezt 4 évig ígérnek, tehát 2029-ig. A másik, ami zavar, hogy rengeteg több száz megányi az előre telepített felesleges alkalmazás
alkalmazás a telefonon, igaz, ezek törölhetők, valamint az oprendszerben továbbra is vannak reklámok a Xiaomi gyári alkalmazásaiban. Hogyha ezeket elfogadjuk, akkor onnantól kezdve nagyon jó a szoftver, stabil, gyors és rendkívül személyre szabható, szinte minden átállítható. Van AI is, a Gemini a beépített asszisztens, és megvan a karikáz és keres funkció is, valamint a galéria alkalmazás is tartalmaz némi AI-t, tud képekről oda nem illő dolgokat törölni, vagy kicserélni az eget és ilyen apróságokat. A HyperOS-ről korábban már csináltam egy részletes videót, akit érdekel részletesebben a téma, itt fent megtalálja azt a dedikált HyperOS videót is. Az aksi mérete 5110 mAh, ez egy bő, maximum másfél napos üzemidőre elegendő. A PC Mark üzemidő teszten átlagos eredményt hoz, a középmezőny alján helyezkedik el, vélhetően a 1220p-s kijelző az, ami kevésbé takarékos. A töltés viszont a középkategória átlagának felsőbb részében van inkább, 45 wattos gyors töltés tud a telefon, ezzel 1 óra 6 perc a teljes feltöltés, ami nem rossz érték. Vezeték nélküli töltési lehetőség az nincsen. Jön a kamerás szekció. A hátlapi egységek ugyanazok, mint a tavalyi szériában, vagy mint a Pro Plus modellnél. A fő szenzor az egy Samsung HP3-as 200 megapixeles, valamint van mellette egy 8 megapixeles ultraszéles és egy 2 megapixeles makro egység is. A selfie kamera egy új 20 megapixeles szenzor. Nézzük a fotókat. Az elsődleges képei jók, ami nem csoda, mivel ez egy elég jóféle szenzor. A szenzor méretéből adódóan kiváló a részletesség, remek a dinamika és a színek is nagyon szépek. A nagy felbontás miatt van 2- és 4-szeres digitális zoom, ilyenkor a szenzor közepét használja a telefon, a képminőség így csak egy kicsit romlik, de nem csoda, azért 200 megapixellel ilyenkor sok mindent lehet kezdeni, a telefotót szinte kiváltja. Makrózni is lehet egyébként vele, mert közel van a fókuszpont, és a felbontás miatt simán lehet vele zoomolni. A 8 megapixeles ultraszéles az évek óta ugyanaz az egység, és azért már meglátszik rajta. Jó fényekben lehet vele elfogadható fotókat készíteni, de az elsődlegeshez képest kategóriákkal lejjebb van a képminőség, főleg a részletességben. A makrónak is 2 megapixelen hát sok értelme nincs, maximum szöveget lehet vele nagyítani, fotózni kár vele, arra ott a remek elsődleges digitális zoommal. A portré módnak 2 fókusztávolsága van, a fotók nem rosszak, a háttér elválasztás és a bokeh hatás egészen jól néz ki, de a dinamika tartomány azért jóval gyengébb. A selfie egység, hát az hiába új, nem lett észrevehetően jobb, a részletesség és a dinamika az igencsak átlagos. Éjszaka van automatikus éjjeli mód, és az elsődleges gyorsan fotóz jó minőségben. Mind a dinamika, mind a kontraszt, mind a színek szépek, és zajkezelésben is jeles. Az ultraszélesnek is van automatikus éjjeli módja, de a fotók nem éppen jók, főleg nem az elsődlegeshez képest. Zaj is van rendesen, és lágyak is a képek. Videózni 4K 30 képkockában lehet az elsődlegessel, és 1080p 30-al az ultraszélessel. Az elsődleges felvételei részletesek, a színek szuperek, és a dinamika is nagyon jó, de zaj azért megfigyelhető. Séta közben a stabilizálás közepesen jól működik, fókuszkeresés elő tud fordulni. Az ultraszéles felvétele Full HD, a színek és a dinamika jó, de a részletesség és a kép élessége megint csak olyan, hogy hát több kategória különbség van az elsődlegeshez képest, azzal éri meg inkább videózni. Éjszaka már van képzaj rendesen az elsődlegessel is, de összességében nagyon is rendben van, minden szépen látszik. Az ultraszéles viszont nagyon gyenge, nincs értelme éjszaka használni, extrém zajos és lágy és sötét felvételt kapunk. Nos, ez a Redmi Note 14 Pro 5G a 12/512 GB-s új kiadásban 160 000-es listaáron. Listaáron hát átlagos vétel, de előfizetés mellé kifejezetten megérős lehet. Egy remek, tartós kialakítást kapunk, van vízállóság, a kijelző a kategóriája egyik legjobbja, és a teljesítmény is kellemes ezen az árszinten. Az elsődleges kamerája kiemelkedő, és nagyon jó fotókat és videókat készít. Az üzemidő átlagos, és a töltés az egészen gyors. A szoftver is alapvetően jó, van némi AI funkció is, csak törölni kell a felesleges alkalmazásokat, de hát a támogatása az viszont nem túl hosszú. Ez azért egy telített kategória, tele jó telefonnal, de a Redmi Note 14 Pro 5G is a jobb telefonok közé tartozik, így tedd fel a listádra, hogyha ennyi pénzért szemezgetnél az új mobilok között. Köszönöm szépen, hogyha végignézted a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek nyomj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló mobilos tartalmak. Legyen szép a napod, viszlát a következő videóban, ciao.